Új, Glock! Azt a mindenit, de összetöri a Toyotát, te jó ég, jön a biztonsági autó, de oda verte Glock, egy nagyon gyors szakaszon Timo Glock. És most van Heidfieldnek szerencséje, hogy most volt a boxban. És Räikkönennek jön a biztonsági autó. Timo Glock nagyon összetörte a Toyotát egy nagyon-nagyon csúnya, gyors helyen. Glock nagyot bukott tulajdonképpen, annak ellenére, hogy szerencsésen megúszta, de majd láthatjuk, hogy nagyon nagy tempónál esett el Timo Glock. Szerencse, hogy ennyivel megúszta. Ráadásul ez egy olyan szakasz, ahol gyakorlatilag padlógázon jönnek az enyhe baltörés a pálya hátsó részén, ami a túlsó oldalán visszavezet őket a boxok felé. Ott nem nagyon van mit elrontani. Nem tudom, mi történt. Lehet, hogy technikai vagy műszaki hiba miatt, de az biztos, hogy Glock olyan 290-nel bukott körülbelül azon a részen, ott hátul közel 300 km/h-s tempóval megint zárva jönnek. a box utca. Glock bennmarad az autóban, nincs Hát jól. kapott szerintem ütést. Ez egy borzasztó nagy tempónál volt ez a bukás. Ami szép lassan azért kiveszi a fejvédőt. Hát Glock megütötte magát, nézzük csak. Ajjajjaj. Ugyanúgy járt, mint tegnap Sutil. Azt a mindenit, te jó ég. Ott Sutil ugyanitt csúszott ki az időmérőn tegnap, és ott, ha ott valaki túlságosan kimegy a fűre, ott lehetett látni tegnap Sutil bukásánál is, hogy van egy hupli, és az nagyon megdobja az autót. Sutillel is ez történt tegnap, itt Glock felrepül a Toyota levegőbe, itt. Úristen! Hát ott ugye, hogy a fű nem erre van ott kitalálva, már ott elméletileg nem számítanak arra, hogy autó fog érkezni, de ilyenkor, ha valaki elrontja, biztosan nagyon megütötte magát. A gerincét, igen, mert oda csapta az autó helyet, és azért ott kap rendesen a hát. Na ez az, amit nem szabadna. Barrichello! Mit csinál Rubens Barrichello? Elrántja a tankoló embert, és teszem hozzá, szerintem Barrichello nem jöhetett volna ki a boxba. Hibáznak a hondások duplán. Megsérül Barrichello tankoló embere, vagy ott fekszik a földön, vagy csak szedik össze a tankolócsövet? A tankolócső szétjött, az biztos. Ajjaj. Na most az, ami tuti, hogy Barrichello és a Honda csapat hibázott, illetve nem is Barrichello, inkább a Honda csapat, mert ilyenkor a versenyző arra figyel, hogy mit adnak ki utasításban neki. Behívták Barrichello-t a boxba, nem jöhetett volna Rubens Barrichello. Hogy hibázott az a csapat, ahol Ross Brown a csapat főnök? Azt nem most tudom, már. látod. Itt nem jön ki a tankolócsőt, de fölemelték a nyalókát, Barrichello pedig számtalan ilyen esetet láthattunk tavaly. Ha a nyalókát fölemelik, ember hibázott. igen, akkor a pilóta azt nézi. Az a visszapillantó tükör olyan pici, meg nem arra koncentrál ilyenkor a versenyző, ő nézi a nyalókás embert, ha fölemelik előle a táblát, akkor elindul. Nem szabadott volna, a benzin ki is ömlött, ezt föl kéne majd itt. Elszakadt a cső. Valahogy, a biztonsági autó meg áll a pályán. Állva várja a mezőnyt. Annyira szét van esve a mezőny.